Sziasztok! Én Renato vagyok, és a mai videóban az Asus ROG legújabb gamer billentyűzeteiről lesz szó. Az Asus keresett meg még szeptemberben, hogy vannak új mechanikus gamer billentyűzetei, novemberben fog megjelenni a Scope család második generációja, kipróbálnám-e őket, mert elmondásuk szerint nagyon szuperek. Mondtam, jó legyen, gondoltam, úgyis rég volt billentyűzet teszt, bár annyira megmondom őszintén, nem voltam lelkes, mert nagyon elégedett voltam a sajátommal, a cseréjén sem gondolkoztam. Aztán már a használat első napján belelkesültem a projekttel kapcsolatban, mert ezek annyira megtetszettek, hogy végül lecseréltem a billentyűzetem az egyikre. Hogyha egy tényleg nagyon jó, magyar kiosztásos, mechanikus gamer billentyűzetet kerestek éppen, akkor ezek azok, és akkor ez a videó nektek szól. Kezdjünk! Kezdjük az Asus ROG Strix Scope 2-vel, ebből is kettőfélét kaptam, a különbség ezek között csak a switch típusa, erről majd beszélek, szinte minden másban megegyeznek. A kicsomagolás mind a kettőnél teljesen egyforma, a doboz tartalmában is megegyezik a kettő, szóval a kibontást csak az egyiknél mutatom meg. A doboz a fő tulajdonságokat hangsúlyozza ki, Asus AuraSync-es loopból vannak a switchek, ABS kupakok vannak, a switch típusa pedig ROG NX No, ez egy speckó lineáris switch, ami a red switchek tulajdonságait hordozza magán, továbbá, hogy magyar billentyűzet kiosztást kapunk, ami azért nem minden gyártónál magától értetődő. A billentyűzet egy szövet táskában érkezik, alatta pedig a kiegészítőket találjuk. Van egy USB-A-to USB-C kábel a billentyűzethez, ez gumiból van, sajnos nem szőtt a kábel, viszont vastag és jó minőségű, és van rajta kábelrögzítő tépőzár is. Van egy extra ROG-s Space kupak, a kezelési útmutató és pár ROG-s matrica, valamint egy csuklótámasz, ami műbőrborítást kapott. A kibontás után nyilván egyből az látszik, hogy a Scope 2 egy 100%-os méretű, numerikus résszel is ellátott billentyűzet. Nézzük a hátulját, ROG logó, 5 pontos gumitalp és az alapmagasságon túl 2 pontban állítható dőlésszög, természetesen mindegyik magasságban gumiborítással rendelkezik. A mellékelt csuklótámasz műbőr felülete kellemes, strapabírónak tűnik, és a kialakítása is ergonomikus, a billentyűzethez pedig mágnesesen tud hozzácsatlakozni. Szerintem pöpecül néz ki a szett. Nézzük oldalról, hogyha a rétegeit megnézzük, alul műanyagház van, ezen egy fémlap van, ez igazán masszívvá teszi, ad neki súlyt is, és gépelés közben is teljesen stabil, nincsen minimális meghajlása sem. A következő szembetűnő dolog, hogyha oldalról nézzük, hogy nyitott kivitel, azaz teljesen láthatók a switchek, a szemünk elé tárul az egész hardware. Nyilván ez egy design feature, akinek tetszik, akinek nem, szerintem tök jól néz ki, úgyhogy látszanak a switchek. A következő szint a kupakok, a billentyűk. Nos, itt kettőféle opció van PBT DualShot, ami ugye a kupakok csúcsa, nagyon tartósak és remek érzés őket használni, azt viszont csak akkor kapod meg, hogyha az amerikai kiosztást vásárolod meg. A világ többi részén, azaz a magyar kiosztásnál is ABS kupakok vannak, de itt sem hagyományos ABS-ről beszélhetünk, kaptak egy UV réteg kezelést is, ezáltal ellenállóbbak a fényesedéssel szemben. Ezt a billentyűzetet napi szinten használtam majdnem egy hónapon keresztül, ez idő alatt semmilyen fényesedésre való hajlamot nem mutatott, így én azt mondom, hogy az ABS kupakok is nagyon jó minőségűek az ROG-nél. Hogyha viszont egyedit szeretnél, vagy cserélgetnéd őket, a kompatibilitás is remek, mert a Cherryvel kereszt kompatibilisek, szóval így tényleg rengetegféle aftermarket opció van a kupakok terén. Ezek a magyar kiosztású kupakok lézergravírozással készültek, és nagyon szépen átengedik a fényt, szép homogén a megvilágításuk. Egyetlen egy dolog van, ami nekem nem tetszik,
Hogyha megnézitek, a magyar specifikus billentyűk, mint például az E, A, Ü és a többi, azokon a felirat más méretű, mint a többin. Ez azért eléggé zavarja az én szimmetriát szerető szemeimet. Funkciók terén elég sok minden van, ahogy látható, egyes kupakok oldalába is vannak írva funkciók, melyeket az Fn és az adott billentyű lenyomásával érhetünk el. Például az F1 és az F4 közötti rész, ez az Xbox Game Bar elérésére szolgál, az F5 és az F12 közöttiek média lejátszó kezelésére, az 1-estől a 6-osig a billentyűzetbe beállított profilok között tudunk választani. Van Windows gomb kikapcsolására is lehetőség, valamint makro gomb is van, illetve a világítás is szabályozható a billentyűzetről, fényerő és módok, ehhez akár alkalmazás telepítése sem szükséges. Van még itt egy érdekesség, egy módválasztó gomb és egy tekerőgomb, illetve egy kis visszajelző. A módválasztó gombbal tudunk lépkedni a funkciók között, amiket a tekerőgombbal tudunk működtetni. Az első mód a hangerő állítása, a második a média kezelése, a harmadik a háttérvilágítás fényereje, a negyedik a manuális mód, azzal pedig az Armoury Crate applikációban bármit meg tudunk neki tanítani, és azt lehet működtetni a tekerő segítségével. Haladjunk most lefelé. A kupakok alatt a switchek vannak, jelen esetben az NX Snow, ami az Asus új switche, ez lineáris működési elvű, illetve a tulajdonságait tekintve a piros switchekre hajaznak. Az Asus POM és polikarbonát keverékéből rakja össze ezeket a switcheket, prelúboltak, azaz gyárilag zsírozva vannak, és nagyon-nagyon stabilak, tényleg nagyon minimális oldalirányú mozgása van velük a kupakoknak, az meg, hogy még meg is vannak zsírozva, remek dolog, mivel egyáltalán nincsen semmiféle nyöszörgő hangjuk, teljesen hangtalanok. Az aktuáció 1,8 mm-nél történik meg, és a lenyomás egészen kicsi erőt vesz igénybe. A stabilizálása a kis billentyűknél tökéletes, a Space-nél van egy kis oldalirányú mozgás, de a lenyomáskor ez is tökéletes, és egyébként 3 LED is van alatta, hogy egyenlően legyen megvilágítva. Nos, menjünk lejjebb, ahova már nem látunk. A ház belsejében az alaplap és a switchek alatt speckó custom billentyűkhöz hasonlóan itt is van hangelnyelő szivacs, ami sokkal kellemesebb leütés hangzást tesz lehetővé mindenféle belső visszhang nélkül. De most már annyit beszéltem róla, hogy milyen stabil és jó a hangzása, hogy megmutatom nektek. Hallgassátok, maga a switch teljesen hangtalan. A gépelés pedig ilyen. Nagyon kellemes a hangja minden billentyűnek, beleértve az Enter-t és a Backspace-t, Shift-et és a Space-t is fut, tehát szerintem baromi jó. És közben a gépelési érzet, ez a switch, ez tényleg eszméletlen jó, nekem nagyon-nagyon bejön, hát sokkal inkább, mint az egyébként Silent Red Cherry switches Ducky billentyűzetem. Ez a billentyűzet nagyon pro. A világítás az tényleg végtelenféle módon személyre szabható, ahogy említettem az előbb, ez a billentyűzeten is változtatható, de az Armoury Crate-ben aztán akár billentyűnként beállítható a háttérvilágítás, a színe vagy az effekt, úgyhogy van minden. Auraszinkes, azaz az effektek szinkronizálhatók a többi auraszinkes Asus termékkel, legyen szó egérről, videokártyáról, alaplapról, stb. Az Asus billentyűzeteket a már említett Armoury Crate alkalmazásban lehet kezelni, és nagyon egyszerűen használható, logikus a felépítése. Az alkalmazás mutatja a kompatibilis csatlakoztatott eszközöket, utána ezek akár billentyűként teljesen személyre szabhatók, vagy beállítható egy csomó fényeffekt. Itt lehet a tekerőgomb funkcióit is állítani, valamint a szoftver és a driver frissítéseket megcsinálni. Természetesen makrózási lehetőség is van, ezt is itt lehet beállítani. Profilokat is lehet létrehozni, mindegyikre más és mást beállítani, majd a telepített játékokhoz hozzá lehet társítani egy adott profilt, így hogyha azt a játékot megnyitod, a billentyűzet profilja arra átugrik.
rengeteg a lehetőség. Nézzük a másik billentyűzetet, a ROG Strix Scope 2 RX-et. Ez külsőre teljesen megegyezik az előbbivel, szóval ezt nem fogom végigmutogatni. A nevében az RX, azaz switchek típusát jelöli, ennyi eltérés van mindössze, csak a switchek. Az RX switch nem mechanikus, hanem optikai elven működik, és mivel ezeknek a switcheknek más a kialakítása, így az RX jelöléses verzió IP57-es védelemmel rendelkezik, így jobban bírja a port, és hogyha véletlenül ráborul valami folyadék, nagy eséllyel semmi baja sem lesz. Szóval ezeket leszámítva szinte teljesen ugyanaz, mint amit előzőleg mutattam. Szóval mi ez az RX Red optikai switch? Nos, annyi a lényege, hogy gyorsabb. Egyrészt az aktuáció is hamarabb történik, mindössze 1,5 mm lenyomására már aktuál, másrészt maga a jelet az kvázi azonnal elküldi. Nyilván itt más a kialakítás, itt a switch közepén van a világítás is, és egyébként emiatt sokkal szebb a háttérvilágítása, a billentyűzet oldalsó feliratait is jobban megvilágítja. A kupakok kialakítása is más emiatt, mert itt nem középen, hanem 4 oldalt csatlakoznak a switchekhez, középen meg a LED van, emiatt egyébként nem is kompatibilis más kupakokkal, erre mondjuk nehezebb aftermarket változatot szerezni. A gravírozás itt a világítás miatt középre van orientálva, és itt az E, A, Ü, stb. Kupakok is kevésbé térnek el a többitől. Ez egy kicsit itt jobban meg lett oldva, így egy kicsit jobban néz ki, és tényleg szebb a háttérvilágítás, mint az NX-nél. Mutatom. A stabilizálás itt még jobb, a keycapek, a switchek 4 sarkánál érintkeznek, és a szár is nagyon stabil, így aztán szinte tényleg zéro az oldalirányú mozgás a leütéskor. Ezek a switchek 100 millió lenyomást is gond nélkül ki kell, hogy bírjanak, szóval a megbízhatóság is elég jó. És hogy milyen? Hát alapvetően a gépelési érzet tekintetében megegyezik az NX változattal, a hangja egy hajszálnyival más, de nagyon minimális a különbség, és nagyon kellemes ez a gépelési hang. A switch az teljesen hangtalan, egyébként pedig ilyen. Nyilván az NX switches is nagyon gyors billentyűzet, itt szerintem nincsen olyan ember, aki megmondja, hogy ez gyorsabb lenne. Itt inkább a technikában kell hinni, hogy ez tényleg gyorsabb, ez kompetitív játékoknál akár ugye bizonyos esetekben hasznos lehet. Az egyetlen dolog, ami miatt nekem ez speciál kevésbé tetszik, és emiatt az NX Note választanám, az az, hogy tényleg nagyon-nagyon könnyű lenyomni, és hamar aktuál, és én úgy szoktam játszani, hogy az ujjaimat az elég jól pihentetem a billentyűkön, és ennél az optikainál gyakran előfordult, hogy emiatt véletlen benyomtam az egyiket, főleg az A, W vagy a D közül, és így nem a kívánt irányba indult el a karakterem, és hiába használtam ezt a billentyűzetet napokig, ez egy régről hozott szokás, és ezt egyszerűen nem tudtam magamban átalakítani, emiatt az NX Switch az nekem jobb választás, de ez tényleg egyéni preferencia kérdése, hogyha gyorsabbat akarsz, és az 1,5 mm-es aktuáció számodra nem szokatlan, akkor az RX Switches változat az neked remek lesz. Árazást tekintve az NX Switches az 56.990 forint, az RX Switches pedig 59.990 forintos ajánlott fogyasztói áron kerül a boltok polcaira. Ez az ár abszolút reális, hogyha a tudását és a minőségét figyelembe vesszük, szerintem nagyon jó. És nézzük a harmadik billentyűzetet, ami nekem annyira, de annyira megtetszett, hogy beszereztem egyet, így mostantól ez lesz az új billentyűzetem, és ez pedig az ROG Strix Scope 2 96 Wireless. Ez az eddigi legjobb billentyűzet, amit valaha is próbáltam, szóval számomra nem volt kérdés, hogy én ezt akarom használni mostantól. Itt a csomagolás tartalma is egy kicsit más, már mutatom is. A doboz itt is árulkodik a fő feature-ökről, ez is gyárilag van zsírozva, ABS kupakokkal érkezik idehaza, ROG NX No Switch van ebben is, és magyar a kiosztása. Ez is AuraSync világítást kapott, valamint SpeedNova technológiájú adatátvitelt tud. Itt is egy szövet tokban érkezik a billentyűzet, alatta viszont egy kicsit különbözik a csomag tartalma.
A kézikönyv és az Asus ROG matricák itt is megvannak, a jobb oldali kis tartóban van egy adapter a dongle-nek, hogy minél közelebb lehessen a billentyűzethez, illetve az USB-A-tól USB Type-C kábel ennél a modellnél szövetborítást kapott, és itt gumi a kábelrendező. A másik tárolóban van egy plusz ROG-s Space kupak, illetve egy switch, valamint kupak kiszedő. Alul a csuklótámasz van, ami itt egy kicsit más kialakítású, ez a műbőrfelület egy kicsit puhább, és ennek van némi párnázása is. Hát ez egy kicsit lehet, hogy kényelmesebb, viszont emiatt egyébként valószínűleg kevésbé lesz tartós, illetve erre azért jobban rá is lehet izzadni. Itt is van egy nyilvánvaló dolog ránézésre is, na meg a 96-os a termék nevében az, hogy ez egy 96%-os méretű billentyűzet. Szinte minden gomb megvan rajta, mint a másikokon, csak egy kicsit így össze van húzva az egész, emiatt sokkal-sokkal kompaktabb és jobban elfér az asztalon. Mivel numpad is van, nem csak játékra, hanem produktivitásra is jól használható, ekkora a különbség egyébként a kettő között, hát szerintem elég nagy, ez jóval kompaktabb. A másik szembetűnő dolog, hogy bár külsőre ugyanúgy néz ki, mint az előző kettő, a hát oldalon találunk egy USB dongle-t, és van egy háromállású kapcsoló is, amin van egy Bluetooth és egy rádiófrekvenciás ikon is, azaz ezekből az következik, hogy a billentyűzet vezeték nélküli módokban is tud működni. Méghozzá nem is akárhogy, Speednova felirat a dobozon jelzi, hogy itt az Asus szupergyors vezeték nélküli technológiájáról van szó. Az Asus azt állítja, hogy ez az iparág leggyorsabb adatátviteli szabványa, kb. 0,9 millisekundum a késleltetés ideje, illetve biztosan nem akad össze más rádiófrekvenciás eszközökkel, mint például vezeték nélküli füles, Wi-Fi vagy egerek, valamint igencsak takarékos és kevés energiát fogyaszt. Az adapter sem akármilyen, ez egy új fejlesztés, az Omni Receiver. Ez azt tudja, hogy több Omni Receiverrel kompatibilis eszköz is összekapcsolható a számítógéppel úgy, hogy csak egy darab adaptert használunk, és eközben a teljesítmény, a késleltetés egyáltalán nem romlik. Mivel ez egy új szabvány, ez az első billentyűzet, ami kompatibilis vele, és az Asus ROG Harp Ace Aim Lab egér az, ami támogatja még ezt, de a jövőben nyilván ez a lista majd bővülni fog, újabb egerek, billentyűzetek már Omni Receiver kompatibilisek lesznek. Az adapter tartója is egyébként szuperül meg van oldva, mágnesesen bekattan a helyére, nagyon király. Már jó ideje használom ezt a billentyűzetet, teljesítmény terén semmi negatívumot nem vettem észre a vezeték nélküli használat közben, tényleg nagyon gyors, és nem volt sohasem semmilyen interferencia. A háromállású gombbal Bluetooth módba is be lehet állítani a billentyűzetet, így Mac-kel vagy tabletekkel is pofon egyszerűen összekapcsolható. Valamint az eszközök közötti váltás is egyszerű, egyszerre 3 Bluetooth eszközt tud megegyezni, és a gyors gombokkal egy pillanat a váltás ezek között, és a billentyűzeten levő visszajelzők mutatják, hogy éppen melyikhez van csatlakoztatva. Ez is az NX No, azaz a lineáris, kvázi red switcheket kapta, nekem egyébként mindig is ez volt a preferenciám. A gépelés az ugyanolyan jó, mint a 100%-os méretű Scope 2-nél, nagyon kellemes a hangzás, a hangtompítás meg itt pedig még komolyabb, mert itt switchenként is van külön hangelnyelő anyag beépítve. Itt a különbség, amivel ez többet tud, mint a nagyméretű változat, hogy a switchek ennél a modellnél hot swappable változatok, azaz cserélhetők, akár más fajtára is, így ez a billentyűzet ez tényleg elég közel van a custom billentyűzetekhez, ugyanis a lehetőségek tárháza így aztán elég széles. Kiszedés után egyébként kiderült az is, hogy ki gyártja a switcheket, ugyanis van rajta egy kél logó. Na de mutatom a hangját kamerán keresztül, ilyen hangtalan a switch. A gépelés terén pedig ilyen hangzásra kell számítani. A 96%-os elrendezés nekem nagyon tetszik, mert kisebb helyet foglal az asztalomon,
de mégis szinte megvan minden gomb, 6 funkció pedig billentyű kombinációval érhető el. Van megfelelő elválasztás is a billentyűrészek között, nagyon jól meg van oldva, és a multifunkciós tekerőgomb itt is ugyanúgy megvan. Kialakításra egyébként a méretet leszámítva teljesen ugyanolyan, mint az előzőek, ugyanaz a rétegezés is, ugyanaz a talp állíthatósága, az anyaghasználat, minden megegyezik. A csuklótámaszt azt megmutattam már, hogy annak egy picit más az anyaga, kényelmes, és ez is mágneses. A kupakok terén érdekes, hogy itt teljesen jó a magyar karakterek mintázata is, egységes, egyforma méretű a többivel, itt ezt megoldották, szóval itt semmi nem bántja a szemem, nagyon szuper. A LED háttérvilágítás itt sokkal halványabb, mint a vezetékes változatnál, de így is szép, homogén az egész. Gondolom itt erre az energiahatékonyság miatt volt szükség. Mutatom kamerán keresztül, ilyen. Ha már energiahatékonyságról volt szó, 1500 óra működést említ az Asus kikapcsolt háttérvilágítással és 90 órát bekapcsolt háttérvilágítás mellett. Én csak este szoktam felkapcsolni a világítást, körülbelül 2, vagy 3 hete használom, eddig nem kellett rátöltenem. Az aksi töltöttségét is le lehet kérdezni egy billentyű kombináció segítségével, a számgomboknál jelzi a töltöttséget, jelen esetben a 6-osig világít, tehát körülbelül 60%-on van. Ez a billentyűzet mindent tud, amit én legalábbis személy szerint elvárnék egy billentyűzettől, és ez egy igazi all-in-one. Nekem fontos a magyar kiosztás és a numerikus rész, viszont imádom, hogy kisebb és kevesebb helyet foglal az asztalon. Lehet használni Mac-kel is, és jó, hogy nincsen egy felesleges plusz kábel az asztalon. A switchek azok nagyon jók, és nagyon jó rajta gépelni, valamint játszani, és a hangja is nagyon kellemes, a teljesítmény pedig remek. Egyszerűen imádom. Hogyha magyar billentyűkupakok is PBT anyagból lennének, nem csak az amerikai, akkor ez a billentyűzet egyszerűen tökéletes lenne, ABS kupakokkal pedig csak simán remek és majdnem tökéletes. Hát gondolom a videóból lejött, hogy engem meggyőzött, nekem ez elég volt ahhoz, hogy beszerezzek magamnak is egyet. Mostantól ezt fogjátok látni az asztalomon, amíg nem találok ennél jobbat. Árazását tekintve pedig 65 000 forint a listár, amennyit szerintem ez simán megér, és nem is nagyon van alternatívája magyar kiosztásban. A Scope 2 generáció az bitang jól sikerült, és az árazás tekintetében is korrekt, ezért a minőségért ennyit kell kifizetni. Én azt gondolom, hogy ha fontos a minőség, akkor ennyit megéri rászánni, ezeket a billentyűzeteket nagyon-nagyon jól szívvel tudom nektek ajánlani. Ti mit gondoltok ezekről? A komment szekcióban beszéljük meg. Ez volt az Asus ROG Scope második generációjának a bemutatója. Remélem, hogy tetszett, hogyha igen, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok a techre. Köszönöm szépen a figyelmeteket, legyen szép a napotok, sziasztok!